Itt vagyunk a Pécs környéki állatmentő alapítványnál, és rengeteg törölközővel, illetve pléddel érkeztünk ide, hogy segítsünk őket egy kicsit a téli időszakban. Zsókával pedig arról fogunk beszélni, hogy a kiskutyákat hogyan kell megfelelően tartani ebben a hideg időjárásban. Legelső körben, hát én azt szoktam mondani, hogy aki tudja, engedje be, tehát mivel azért a kutyák is fáznak, de hogyha nincs rá lehetőség, azt szoktuk mondani, hogy szalma, tehát az a legjobb, ugyanis a plédek, rongyok azok bevizesednek, tehát az nem jó, a szalma tartja a meleget, és hát mindenképp én ilyenkor el szoktam mondani, hogy meleg étel az nagyon-nagyon sokat segít, illetve ugye a vizet nagyon sokszor cserélni, kicsit langyosabb, és akkor nehezebben fagy be. Igazándiból ennyi a minimum, amit megtehetünk a kinti kutyákért. Itt jelenleg hány kutya tartózkodik? Itt most 13. 13, de ideglenes befogadóknál, illetve a tagjainknál ennél sokkal több, tehát körülbelül 30 kutyánk van most jelenleg, és macskáink is. Ebben az évben előfordult már, hogy így a hideg időszakban az utcáról mentettetek meg kölyköket? Hát most van folyamatban egy család mentése, és hát ugye van egy törött lábú kutyus, akit egy állatbarát talált meg törött lábbal, félig megfagyva, és hát ő is most már túl van a műtéten, és egy meleg lakásban lábadozik.